Hello mindenkinek, sziasztok! Ma 10 tippet hoztam el nektek, amitől javulni fog a teljesítményetek a PvP-ben. Először is fontos tudnod, hogy mikor bordolj. Miért nem érdemes mindig csak úgy otthagyni a hajótokat, mint a csapattársaidat. Ezt akkor tedd meg, amikor nem vagytok veszélyben, tehát nem süllyed a hajótok, és ellenségek sincsenek a közelben, vagy pedig menekülnek. Tudd, hogy mit akarsz jutni, ha sikeresen bordoltál. Például engedd le a horgonyt, és akit csak tudsz, pusztíts el. De fontos szem előtt tartani, hogy a bordolásnak az időhúzás lényege, hogy feltartod az ellenséget a javításokban, vagy az esetleges menekülésekben. Legyen nálad lehetőség szerint minden jobb étel, mert ezek sok HP-t adnak elfogyasztásukkal, ami harc közben hatalmas előny. Mindig maradj mozgásban, mivel nem leszel egy könnyű célpont az ellenséges játékosok számára. Mivel a bordolásnak az a lényeg, hogy életben maradj, és hátráltasd az ellenfeleidet, ezért, hogyha úgy hozza a helyzet, nyugodtan ugrálj le a hajóról, és várd ki a megfelelő pillanatot a vízben, hogy újra támadhass. Használd ki a Blenderből nyújtotta lehetőségeket. Érdemes Hedéstus skineket használni, mivel többet fogsz látni a harcból. Mivel ezt a játékot nem egy emberre tervezték, ezért próbálj meg társakat keresni, és garantálom neked, hogy a játék teljesítményed növekedni fog PvP és PvE terén is. Ha szeretnél jobb játékos lenni PvP terén, akkor mindig keresd a konfliktusokat, mivel nyomás alatt nő a pálma. Nagyon sok ember alábecsüli a hajós eventeket, viszont ez egy nagyszerű lehetőség arra, hogy gyakorold a célásodat az ágyúval, tehát ezt ajánlom azoknak, akik ezen szeretnének javítani. Ha van rá lehetőséged, akkor indulás előtt az Outpostról feltétlenül vásárold meg ezeket a dolgokat, amiket megmutatok. Ezeknek a segítségével 50-nel több ágyúgolyód és fád lesz egyaránt. Majd egy storage is vásárolunk, amivel kilootolhatjuk az egész outpostot, amivel még több ágyúgolyót és más dolgokat szerezhetünk. Az ágyúgolyós ládát mindig tegyétek a két ágyú közé, hogy könnyen el tudjátok érni harc közben. Majd a fásládat a hajó azon részébe tegyétek, ahol a hajó még tud sérülni, de már túl messze van a fáshordótól. Most végigmegyünk az Outpost néhány hordóján és kilootoljuk azokat. Tehát itt is látható az eredménye a lootolásunknak. Valamikor ez több, valamikor ez kevesebb, de összességében én azt gondolom, hogy ez teljesen megéri. Ez a pár másodperces lootolás. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel, le nem maradjatok a legújabb videókról. Sziasztok!